A címe ennek a kiállításnak egy a magyar. Az SZDSZ-nek ez egy tolerancia kampánya, mindenféle emberekről, magyar emberekről kiraktak ábrázolást, feketékről, melegekről, kínaiakról, romákról, és azt mondják, hogy ők is ugyanolyan magyar emberek, mint bárki más. Erről egyébként önnek mi a véleménye? Mondjuk, hogy úgy van. Igen, ön toleráns? Igen. Igen? De nem túlságosan. Van, aki Habsburg uralkodókkal próbálkozik, vagy liberális közgazdászokkal. Mi SZDSZ-ként próbálunk a liberális értékekkel próbálkozni. Itt egy tolerancia kampány indult el, igen, hogy legyünk toleránsak a bakokkal, a cigányok, ez az SZDSZ kampánya. Értem, igen. Egyetért ön ezzel? Igen. Teljes mértékben. Ön a melegekkel is, meg a romákkal is toleráns? Mondjuk a melegekkel nem annyira, őszinte vagyok. Őszinte vagyok. Elfogadhatatlan az, ami egyre inkább kezd kialakulni a magyar közösségben. Vannak olyanok, akik megmondják, hogy ki a magyar és ki nem. Mindenkit elfogadunk mi. Arról fog szólni ez a kampány, hogy van-e 201 000 olyan szavazó még Magyarországon, én biztos vagyok, hogy van, aki azt gondolja, hogy a liberális értékekre az Európai Unióban is szükség van. És ön egy liberális ember egyébként? Igen, teljes mértékben. És SZDSZ szavazó? Nem. És hajlandó lenni az SZDSZ-re szavazni? Hát, én korábban szavaztam az SZDSZ-re, sajnos nagyon sok mindent elrontottak az utóbbi időben, úgyhogy ezt még meggondolnám addig. A gazdasági válságnál súlyosabb válságnak minősítjük azt a társadalmi válságot, amelybe kezdünk belecsúszni. Megkérdezhetem, hogy az SZDSZ-nek ez a tolerancia kampánya, hogy mit szólnak hozzá? Inkább nem szólok hozzá. Szélsőséges jobboldali erők itt vannak, velünk élnek, nem lesznek, nem majd egyszer lesznek, hanem itt vannak. Ajkán most éppen legutóbb 18%-ot kaptak egy választáson, egy helyi önkormányzati választáson. Nem kell ezeket túlértékelni, de ennyit kaptak. Érdemes ezen elgondolkodni annak a csendes többségnek, akik nem mennek ki az utcára, nem őrjöngenek, nem gondolják azt, hogy ez a megoldás. Szerintem egyébként jó választ lehet adni például erre egy választófülke magányában, vagy június 7-én.